Egy év, 6 hónap börtönre ítélte a bíróság azt a 30 éves férfit, aki tavaly júniusban az esti órákban megtámadta a szekszárdi hajléktalan szálló egyik dolgozóját. A részeg férfi a szállón szeretett volna aludni, azonban a járványhelyzet miatt nem engedték be az intézménybe. Az ittas hajléktalan erre bedühödött és verekedni kezdett az ügyintézővel. Végül a szálló két lakója választotta szét a férfiakat. A szekszárdi járásbíróság közfeladatot ellátó személy elleni erőszak büntettében és garázdaság vétségében mondta ki bűnösnek a vádlottat, ezért 1 év 6 hónap börtönben végrehajtandó szabadságvesztése ítélte, azonban a végrehajtást 3 évi próbaidőre felfüggesztette. A bíróság a büntetés kiszabása során több enyhítő körülményt is szem előtt tartott. A bíróság a büntetés kiszabása során enyhítő körülményként vette figyelembe a vádlottnak fel nem róható jelentős időmúlást itt a COVID-járvány miatt, valamint beismerő nyilatkozatát és megbánó magatartását is. Azonban súlyosító körülmény, hogy a vádlott már többször volt büntetve, illetve többször állt már bíróság előtt, illetve erőszakos cselekményeket követett el. Az ítélet jogerős. A 30 éves férfi már korábban is kezdeményezett verekedést, 2018-ban nekirontott minden indok nélkül egy másik hajléktalannak, akkor szintén egy harmadik társuk lépett közbe. Az esetet követően nem indult eljárás.